Tehát támaszkodjunk a Szentlélekre, ő kijelenti az igazit és keresi is, és az gyakran a Szentlélek az embernek a szívébe, ez egy nagyon számomra a fiatal keresztényként is sokat mondó igét hadd mutassak meg nektek, amire mindig is figyeltem, az emberismeret, illetve ilyen társválasztás, de más területeken is erre az igére nagyon fontos figyelnetek, ez pedig a példabeszédek 27-19-ben van, szeretném ezt megmutatni. Következőt mondja Isten ige, mint a vízben az egyik orca a másikat megmutatja, úgy egyik embernek a szíve a másikat. Tehát amint a vízben az egyik orca a másikat megmutatja, hallod? Úgy egyik embernek szíve a másikat. Ha odamész a koszos Duna vizéhez, nagy valószínűség szerint nem fogja megmutatni az arcodat. Miért? Mert piszkos. Tehát ez nem működik olyan esetben, hogyha az embereknek a szíve piszkos, tele van bűnnel. De viszont ha tiszta az embereknek a szíve, vagy valakinek tiszta az embernek a szíve, akkor is észreveszi, hogy a másiknak zavaros a vize, és nem lehet belelátni, zavaros bizonytalanságokat kelt az emberben. Ekkor nagyon óvatosnak kell lenni. Amikor a hozzáillő társat megtalálod, akkor a Szentlélek annak a személynek a képmását ráhelyezi a szívedre, és ennek köszönhetően, mint a szarvasmarha, kérőzöl rajta, följön benned, rágod a lényét, fölemészted, hogy beleillik-e, beleágyazódik-e, belebetonozódik-e a személyiségedbe, vagy nem. Vagy ki kell dobnod magadból. És ilyenkor az ember rágja. Ilyenkor, nézzétek meg, Izsák is. Ezért, esténként, ugye alkonyakkor elmélkedett. Ilyenkor elmélkedik az ember. Fölteszi a kérdést, nem veszem el. Mit válaszol a szív? Egy-két napot leteszed a dolgot. Nyugtalan lesz. Megint vissza kell venni a témát. Elveszem, feleségem lesz. Figyeld meg, hogy reagál rá a lelked és a szellemed. Utána megint gyapjazol. Kirakod a Istennek az oltára. Nem veszem el, nem biztos. Nem akarok rá gondolni. Aztán akár mit is csinálsz, hogy nem akarsz rá gondolni, ezt nem tudod már megcsinálni, mert már bele van helyezve a szívedbe. Ez a probléma. És mivel, hogy az Isten szelleme belehelyezte a szívedbe azt az illetőt, hiába akarod mondani, hogy nem gondolok rá, akkor is gondolni fogsz rá, mert már beléd szorult. Hordozod magadba, benned él, és egyszer csak azt fogod mondani neki egy ihletett pillanatban, nálad már élni és meghalni nem tudod. Ez a gyönyörű, ez a szép, amikor a képmást, a képét ráhelyezi a Szentlélek a másik szívére, a férfinak a képmását ráhelyezi a hölgy szívére, a képmás, ugye most hadd nem mondjam, mit jelent a Bibliába, a személynek a kisugárzását. Tehát, hogy a lényeg kisugároz belőle, annak a kisugárzó képe, tehát ilyen módon belesugározza a lényét a szívedbe, a lényed belesugárod, beleég a szívébe, és ugye akkor már, mint a karikacsapás, mennek a dolgok előre, de nyilvánvalóan lehetnek még sok feladatok, lelki, a pénzterületen, anyagi területen, meg még sajnos egész földi életben sok probléma lehet, és illetve sok feladatot meg kell oldani. Ádám tehát teljes mértékben megbízott Istenbe, hogy a legjobb kerítő, a legjobb házasságszerző az Isten.